Szeretettel üdvözöllek! Az én nevem Gunagriha, Sri Chinmoy tanítványa. Egyébként Fülöp Sándornak hívnak, és nem szégyellem bevallani, hogy fogorvos vagyok, hogy a kedved nehogy elromoljon, ha nem voltál a fogorvosnál az utolsó évben, akkor baj van. És én meditációról beszélek, spirituális életmódról beszélek, és a gondolkodás irányításáról, ami ugye nekünk általában nehezen megy, de hogy az mivel jár, meg mivel nem jár. Én már nagyon régóta, hogy próbálkozom jobbá válni. Mindjárt próbálkozunk jobbá válni. Mindenki szeretne jobb lenni, mint amilyen. Jobban csinálni dolgokat, tökéletesebbé válni. De nehéz. Nehéz, mert mindig a gondolatok rossz irányba mennek. Minden gondolat egy súly az értelmünkben. Minden gondolatnak van egy súlya. És a gondolat, ha sötét, akkor súlyosabb. Ha rosszakot gondolunk, akkor nyomaszt minket. Ezt, ha az ember figyeli, szinte érezni lehet. Hogy nem tudunk olyan könnyen mozogni, nem vagyunk olyan vidámak, vagy olyan könnyedék. És ha jók a gondolatok, akkor minden más. Akkor olyan, mintha súlyunkból vesztettünk volna. Mintha a testünk is könnyebb lenne. A gondolatok súlya egy nagyon-nagyon meghatározó tényező az életminőségünkben. De mi ezzel nem foglalkozunk. Mert valahogy nem is vagyunk benne tudatosak, nem is jövünk rá. Lehet, hogy erről nem is hallottál soha, így megfogalmazva, de érzed, hogy ez így van. És amikor az ember nagyon mélyre, a sötét zónába süllyed a gondolataival, akkor pokollá válik az élete. És a teste sem működik jól. Az egészsége sem. És semmi sincs jó. Tehát a gondolatok befolyásolják azt, hogy mi hogy érezzük magunkat. A gondolatainkat termeljük, vagy kapjuk őket, de vannak, és itt vannak. És sokszor a gondolatokat dédelgetjük, tartogatjuk úgy magunkba, helyet csinálunk nekik, akkor is a rosszak. Mert valahogy úgy érezzük, hogy az kell nekünk, és hogy az mi meg kell oldjuk. És a gondolatoknak a problémáját mindig gondolatokkal próbáljuk megoldani. És ez valahogy nem működik. És a gondolatok hozta problémákat sem tudjuk kigondolni. Nem tudom, jöttél rá arra, hogy mikor meg akarsz valamit oldani, akkor körbe gondolod a témát. De egy idő után ugyanoda jutsz vissza, honnan elindultál. Valahogy a gondolatok örvényében nincs kijárat. Olyan, mintha körbe menne és szívna magába. És nem szabadulsz tőle. A gondolkodás
van egy kényszere. Tehát az értelmünk egy csodálatos dolog, hiszen azáltal vagyunk emberek. De a gondolkodás kényszerünk az nem egy jó dolog. És ez nem kellene így legyen. Nem volna muszáj így legyen. De mi nem tudjuk, hogy másként is lehetne, vagy kellene, vagy az mivel járna. Mikor az ember fejlettebb, mondjuk úgy értelmileg fejlettebb, vagy akár lelkileg is érettebb, olyankor megérzi a gondolatok zavarását. Olyasmi, mint amikor a legyek nem hagynak békén. Nagy nyári meleg van, még enni sem hagynak a disznók, mert mindig beleszállnak oda, ahol nem kell. És ezt észreveszünk a gondolatainkba. Olyan nyugton lennék, minden találna, minden jó volna, de ezek jönnek. És ezek a szemtelen legyek nem hagynak minket békén. Ilyenkor az emberben föltámad a vágy, föltámad a sóvárgás azután, hogy valahogy megállítaná a gondolatokat. Gondolatokat meg lehet állítani, ezt tudjuk. Sokan megtették, vannak sokan, akik meg is teszik. Van koncentrációs gyakorlat, ami nagyon-nagyon nehéz, meg kell mondjam. Én régebb próbáltam, már mindjárt 30 éve, hogy koncentráljak és tanuljak meg csak egy pontra figyelni, és ne legyen semmi a fejemben, csak az egy pont, és a világ megszűnik, csak a pont van. Ez a koncentráció. De én minél inkább ezen dolgoztam, annál több gondolatom lett. És nem, hogy ment volna össze és szűkült volna, mind csak több és több jött. Úgyhogy aztán feladtam. Nem működött. De akik megtanulják ezt a koncentrációt, azok nagyon nagy erőre is tesznek szert. Azt nem tudjuk, hogy miért, de valamiért nagy erőre tesznek szert. Hogyha koncentráció után aztán elkezdünk befele magunkba fordulni, és gondolat nélküli állapotban lenni, akkor érdekes módon kiterjedünk. És olyankor létrejön egy úgynevezett koncentráció a tágasságra. Ha kifele nézünk egy pontra, akkor beszűkülünk, ha befele nézünk, akkor kitágulunk. Ez egy érdekes dolog, és ez azért is érdekes, mert nem csak a gyakorlatokkal van így, hanem az életben szinte mindennel. Amikor kifele nézzük a dolgot, akkor szűk lesz a helyzet. Mikor magunkba nézünk, akkor tágasabb a helyzet. Csak mi nem szoktunk magunkba nézni. Ezért mi mindig a szűk és a nehéz területen dolgozunk. Buddha elérte azt az állapotot, hogy megszüntette teljesen az értelmét. Nem csak ő, hanem mások is, de Buddhát vegyük alapul, és Buddha ebben az állapotban, ő az lényével elment egy gyönyörbe, amit nirvanának hívnak a buddhisták, ahol ő abban feloldódott. És egy ilyen isteni tudatba megszűnt az egyénisége. Ez a buddhizmusnak az útja. Tehát a nem gondolkodással van egy ilyen irány. De a nem gondolkodással van egy másik irány is. Jézus a csenddel, magában való csenddel megnyitotta a szívét. És a szívével megölelte a világot. És a szeretetével átfogta az emberiséget.
Ugye nekünk van az értelmünk, és nekünk van a szívünk. Az értelmünk, aki gondolkodik. És mi a szívünk? A szívünk egy olyan rész, amely állandóan kapcsolatban van, nem csak azzal, amit mi kívül élünk. Ő még erősebb kapcsolatban van befele, tulajdonképpen a léleknek az üzenetével. Az isteni tudattal, ami mindnyájunkban benne van. És ez az, amelyet Jézus megmutatott a világnak. A föltétel nélküli megbocsátásával, szeretetével. Tehát, ha mi szeretnénk azt, hogy az életünk jobb legyen, akkor nekünk két út van. Az egyik a Buddha útja, el innen, húzzál innen, menj el a világtól, menj a nirvanába, és oldodj fel a gyönyörbe. Ez nem jó út. Ez a menekülés útja. Másik út a szív útja, Jézusnak az útja. Az meg azért nem jó, mert keresztre feszítenek. Ha nem feszítenek mindenkit keresztre, szerencsére, de ebben valami igazság van. Mikor a szívedet megnyitod, akkor megérzed a szenvedést, a másokét is, és az emberiségét. De az az érdekes, hogy az ember akkor tud ezen változtatni, ha ezt megteszi, ha ezt megnyitja. Most hogyan juthatunk mi a szívünkbe ahhoz, hogy a lélek üzenetét kapjuk meg? Tudnélik, a lélekben és a lélek üzenete a tökéletesség. Az értelem üzenete a tökéletlen megváltoztatása egy másik tökéletlenségbe. Ennyit tud csinálni a gondolkodás. De a tökéletest csak a szív tudja közvetíteni. Ahhoz, hogy mi a szívünkbe megérezzük azt, aki mi vagyunk, mélységünkben, ha most katolikus pap volnék, akkor azt mondanám, ahhoz, hogy a szívünkben megérezzük Jézust, akkor nekünk valahogy be kell oda járnunk. Vagyis feltétel nélküli szeretet és megbocsátást. Más egyéb nem tud minket a békéhez vezetni. Ez egy valóság. Valamilyen formában mi be kell tudjunk menni a szívünkbe. Szívünkbe be tudunk menni, ha csendben vagyunk. Ha elcsendesülünk, és ahogy mondtam a meditációval, ha a meditációban magunkba megyünk, ugye feltételezve, ha úgy meditálsz, hogy én meditálok, vagyis ha ide a szív központra meditálunk, nem lejjebb, küldökre, vagy följebb, harmadik szemre, hanem a szívre. Mellkas középső felében, felső középső részben, ha a szívünkre meditálunk, akkor ott befele tágulunk, és nagyon gyorsan megérezzük a szívet. Ez az út egy jó út, egy szép út. De ez az út egy kicsit lassú út. Meg kell tanulni, meditálni. Meditálni, megtanulni és csendben lenni, az egy bizonyos ideig eltart. Ezt az útat, illetve a szívhez való útat, a szív vezető útját gyorsabban is meg tudjuk közelíteni. Úgy, hogy nem hagyjuk el a gondolatunk világát, hanem a gondolatunkat átalakítjuk. A gondolkodásunkat alakítjuk át.
Gondolkodásunk átalakítása két részből tevődik össze. Egyik rész, amikor leülök gyakorolni, és a másik rész, amikor amit gyakorlok, az emberek közt vagyok, és akkor teszem. Vagyis, ha a gondolkodásunkat átalakítjuk, akkor egyből két legyet ütünk, egy csapásra két legyet, vagy hogy mondják? Úgy mondják, ugye? Már nem tudtam, most már egy legyet ütünk két csapásra, vagy két legyet egy csapásra. Ez olyan, mint a Csaba fiam hozzá. Micsodát? Két legyet ütünk, mert egyszer tanulunk menni befele, másodszor megváltoztatjuk az életünket. Az emberekkel való kapcsolatunkat. És ez a második tényező szerintem még fontosabb és jobb és többet ér, mint az első. Ha leülök gyakorolni, akkor ebben a módszerben elkezdek szép dolgokat gondolni. Csak jót gondolni. Mivel nekünk szabad akaratunk van, mi választhatunk, hogy jót gondolunk, vagy rosszat gondolunk. Én meglátom az embert, zöldre van festve a haja, én gondolhatom, szereti a természetet, azért zöld a haja. Megnézem a szemét, belemosolyogok, és mosolyog. Hú, ő maga természet, mert engem szeret, visszamosolyog. De ugyanakkor megnézhetem a zöld fejét, és azt mondom, nem oké. És ránézek úgy, hogy nem oké, és visszanéz rám, hogy nem oké. És akkor tiszta az ügy, hogy az egy rossz ember. Ez rajtunk múlik. Ezt soha ne felejtsd el, hogy a másik milyen ember, az csak rajtad múlik. Mondhatok ennél jobb példát is, ahol tényleg látszik, hogy egyedül rajtad múlik. De a gondolkodásunkon múlik minden. Tehát, hogyha most leülök gyakorolni, csak szépeket gondolok. Szeretetet, jót. Ha hiszel Jézusban, akkor rágondolj, gondolj egy mesterre, vegyél egy könyvet, mindennapi meditációk, szép idézetek a szeretetről, a békéről, a lélekről, Istenről, ilyen dolgokról, és akkor azokon gondolkozz. És ahogy gondolkozol ezen, azt úgy érezd, mint mélyebben magadba, és rá fogsz jönni, hogyha ebből a gondolkodási gyakorlatból nem térsz el, akkor benned ezek a gondolatok kitágulnak. És amikor ezt párszor gyakorlod, egyszer csak csend lesz. Mert a jó gondolatok minket a szívhez visznek. A jó gondolatoknak van egy vonzó erejük, amivel a szívvel összekapcsolódnak. A rossz gondolatoknak ez nincs meg. A rossz gondolat nem is tud kitágulni. A rossz gondolat csak beszűkít. És ő a tágasságban megszűnik. Úgyhogy ezt azért jó tudni, hogyha valami rossz gondolatod van, valaki megsértett, igaz, ha megsértődtél, te vagy a hibás, de ha megsértett, és mindezen gondolkodol, akkor a legjobb, hogy azt a sértést kiterjesszed. Hadd nőjön nagyobbra, mint a földgolyó, ki a csillagokig, túl a holdon, aztán a vacsora csillag, vagy minek mondják a Vénuszt, és ott ki a kozmoszba az üressége, de addig nem tud eljutni. A rossz megszűnik a tágulásban. És el is felejted a gondolatot, annyira kiveszi belőled. Ezért mindig a jóra gondolj. Tehát a jó gondolkodásban, és így elüldögélek, csendesen jókat gondolok. Ez engem a szívem fele visz. Na most, hogyha ezt a gyakorlatot és ezt az életmódot
kezdem gyakorolni, akkor reggel, este megteszem. De közte, ami idő van, az alatt kezdem átalakítani, hogy jó gondolatokkal éljek az emberek között. És amikor megjelenik egy kritika bennem, vagy valami, akkor változtassak. És ha figyelek, ezt simán meg tudom tenni. Ha éberen, ha tudatosan élünk, akkor mi ki tudjuk választani, hogy eszünkbe jusson az a rossz dolog, ami avval kapcsolatban van, vagy ne. Vagy gondoljunk egy jóra. Vagy gondoljunk egy vicces dologra. A humor az mindig jó. A humor mindig a szívhez vezet. Ezért a magyaroknak könnyebb a szívükhöz jutni, mint vannak nemzetek, akik a humort nem tudják úgy fogni. Akik abszolút nem ismerik a nyuszikát, tudod? Csak a magyarok ismerik. Nyuszika vicc sehol sincs a világon. Ez csak a magyar humor tudja viccként felfogni. Ha lefordítod németre, annyi volt. Tehát a humor az mindig segít, hogyha a gondolattal nem tudtál győzni a rossz fölött, akkor humorral mindig tudsz. És fordítsd át viccesre a dolgot. Tehát elkezded ezt élni. Ha ezt elindítjuk, akkor megváltozik az életünk. És nehogy azt hidd, hogy évek kellenek hozzá. Nehogy azt hidd, hogy hónapok kellenek hozzá. Ehhez csak napok kellenek. Napok. És működik. Az első nap érzed a különbséget magadban. És érzed azt, amiről kezdtem beszélni az elején. Könnyebb lettél. Valahogy minden könnyebben megy. És minél inkább a szívedhez tudsz jutni, annál fennebbről nézed a világot. És annál inkább az alacsony, mély támadások, mint a kritika, elítélet, pletyka, meg mindenféle dolog, amivel téged próbálnak elérni, ütni, sértegetni, vagy bántani, azok alattad vannak. És nem kell tegyél semmit hozzá. Te csak a jó gondolattal maradsz. A jó gondolat fölemel. Vannak a nagy jogik, akikről azt mondják, hogy tudnak levitálni. Én még ilyet nem láttam, de állítólag van. És akkor az már nem a földön van, hanem a testét fent tudja tartani, nem tudom milyen energiával, lényegtelen. De itt, ebben a helyzetben a jó gondolatok ezt teszik velünk, szellemileg. Tehát ki tudod cserélni az életedet egy hét alatt. Ha hiszed, ha nem hiszed. Ezt nem is kell elhinni, ebbe ez a jó. Ez nem egy vallás, nem egy dogma, ezt nem kell hinni. Ezt ki kell próbálni. Kell magadnak készíts egy füzetet, aminek az a címe, hogy a jóság füzete. És ebbe a füzetbe leírod, hogy melyik nap mennyi sikerült benne, mi nem sikerült, azért, hogy kezdjél tudatos lenni. Kezdjed magadot tudatosan kezelni. Tudnélik, magunk tudatos kezelése az egy törekvés. A törekvés az egyfajta vágy. Tudjátok, van millió vágy. És az a millió vágy minket mindig bevisz a csalódásba, mert a vágy eredménye és végeredménye sohasem az, mint amiből kiindul. A vágyat dédelgetjük, elálmodozzuk, hogy milyen lesz, aztán a valóság teljesen más. Ez így működik. De a vágyak közt van egy valami magasabb rendű, amit úgy hívunk, hogy törekvés. És a törekvés nem más, mint a vágy a tökéletesre. És ha egy ilyen füzetbe kezded magadot kiértékelni, nem kell hozzá sok idő. 2-3 perc, de hordozd a füzetet magaddal. Sokszor csak egy szót kell bejegyezzél, mit rontottál el.
Jó fogod már tudni pár nap után, hogy hol rontottál el valamit, hogy nem tudtál maradni a levitációba, a lebegésben. Tehát egy jobb tudatban. Ha ezt figyeljük, és magunkat figyeljük, és magunkkal kezdünk foglalkozni, akkor magunkat kezdjük tökéletesíteni, vagyis javítani, jobbá tenni. Minél kevesebb negatív gondolatod van kifele a világgal, minél kevesebb a negatív gondolat, annál tökéletesebben érzed magad. És ami a legérdekesebb benne, és ami a legcsodálatosabb eredmény, annál kevesebb rossz ér téged az életedbe. És annál kevesebb rosszat tesznek veled a gonosz rossz emberek, mert ugye mindenhol csak azok vannak, mi vagyunk csak a jók. Tehát, hogy mi a gonoszakkal elbánjunk, ha szembe mer szállni valaha a rosszal, egyetlen egy fegyver létezik. A szeretet. Most leredukáltuk a szeretetet a jóságra. A jó gondolatok mindenki iránt, minden iránt, ha valakivel találkozol, és nem tudsz neki jót gondolni, akkor kívánjad, légy egészséges. Vagy gondolj valamit, hogy mi szép rajta, vagy jó, legyen valami jó. Az a lényeg. A leglényegesebb, hogy egész nap próbálj bent maradni a 0 fok fölötti zónába, a gondolkodásba. Ne menj le a fagypont alá, tehát ne menj le a negatívba. Most van egy nagyon jó, könnyű, szintén könnyű eszköz a szeretetre. Ugye nem olyan egyszerű. Mondják, hogy szeresd fele barátodat, mint önmagadot. Nem mondják, hanem állítólag ez Jézus tanítása. És valójában így is van, amiből mi sajnos mostanig 0 valósítottunk meg 2000 év alatt. Mert szeresd fele barátodat, mint önmagad. Lehet, hogy megvalósítottuk, mert magunkat is utáljuk, meg őt is. Akkor úgy szeretjük őt, mint magunkat. Az pedig már nem jó. Nem erről van szó. A szeretet. A szeretet az mindent megoldana, ha tudnánk csinálni. De hogy tud csinálni a tökéletlennel? A hülyéket hogy szeresd? Tönkreteszik az életedet. Van egy módszer, ami tulajdonképpen nem a szeretet, és mi nem is úgy fogjuk fel, mint szeretet, de valójában a szeretetnek a kifejezése, a szeretet megnyilvánulása, amit sokkal könnyebb megtenni, mint úgy igazából akárkit szeretni. Ez a kedvesség. A kedvesség. Kedvesség az egy alapelven kezdődik. Kedvességnek az az alapelve, hogy mindenhol azt nézd, hogy hol tudsz igent mondani. Nem nemet. Bárkinek bármire szüksége van, ha kéri, ha nem kéri, te látod, és próbáld meg azt kielégíteni. Ez a kedvesség. Kedvesség abból áll, hogy mindig mosolyogsz. Mindig valaki megkér valamire, nem azt mondod, hogy nem lehet. Mert nézd meg, én most munkaidőben vagyok, a törvény azt mondja, hogy ez, és akkor az nem lehet. Nem. Kedvesség ennek a fordítottja. Kedvesség nem törődik a törvényekkel. A kedvesség csak kedves. Mi itt elrontjuk az életünket. És ott rontjuk el az életünket, ahol nem akartuk. Mert amikor megismertük a kedvest, akkor vele nagyon kedvesek voltunk. De aztán jöttek az évek, és a kedvesség elkopott, kedvesség is kopik, de megmaradt. És akkor jönnek a rossz helyzetek. Képzeld el, múltkor elmentem futni,
És futottam a sportpályán a köröket, és egyszer jön egy ember. Az öné az az Audi kint az utcán, mondom, igen, az enyém. Hát megütöttem a kocsiját, neki mentem. Hát mondom, az baj. Hát jöjjön már, nézze meg. Mondom, jó, nézzük meg. Megyünk kifele, azt mondja, figyelj ide, az a túlsó, az udvar túlsó felében nem mert oda nézni. Lássa azt a szőkehajú hölgyet, az az én feleségem. Nézze meg a tekintetét. Hát ez engem megöl. Évek óta megöl. Most egy nagyot káromkodott, hogy én ezt a hibát megcsináltam, most maga el nem képzeli, hogy én mit kell halljak, de rendesen látszott szerencsétlen emberen, hogy szenved. Ezért van neki a kedves. Hát ők olyan korban voltak, hogy ez a kedvesség körülbelül már tartott egy 35-40 éve. Mondjátok meg, miért vagyunk mi egymással rosszak? Miért nem tudjuk megérteni a másikat? Miért kell mi mérgelődjünk azon, ami megtörtént? És miért kell a másiknak a hibát felfújni, miközben a miénket eldugjuk a szőnyeg alá? Miért csináljuk ezt? Miért nem tudunk megmaradni kedvesnek? Na aztán megnéztük a kocsit, azt mondja az ember, hogy hát mondom, ott már ennyi elfér rajta, mondom, úgyis az már olyan öreg autó. Hát pedig az jól néz ki, de öreg, mondom már. 10-valamennyi éves, most már, hogy van-e rajta egy ütés, vagy nem, maga menjen, ne törődjön, attól jól aludhat, meg a felesége is. Na, ezt megúsztam, de én még így is fogok hallani, még így is fog. Egyéb nem volt szegény embernek a fejébe, csak ez. Mondd meg, miért élünk mi egy födél alatt két ember egymással? Ha csak marjuk egymást, ha nem tudunk kedvesek lenni. Most ezt ne vegyétek úgy, hogy a nőkkel van a baj, ez csak egy példa. De múltkor hozzám egy nő jött, akinek annyi betegsége van, mert a férje zsarolja, meg uralja, meg mit, hogy mik folynak. Szóval én az embert nem merem hasonlítani az állattal, mert sértegetni nem akarom az állatokat. De ez a szomorú tény. És tudjátok, hogy ez mind miért van? És miből következik? Hogy abszolút nem akarunk mi tudatosan a szívünkkel élni. Mi meg sem próbálunk közeledni a szívünkhöz, nemhogy a mások szívéhez. Itt a probléma. Mi rábízzuk magunkat a kritizáló, minden negatív gondolatot követő értelmünkre. És ezáltal mi nem látunk mást, csak a rosszat. És bizony eltelnek az évek, és egymásban már csak a rosszat látjuk. És a szeretet elmúlik. Szerelem hamarabb elmúlik, de a szeretet is elmúlik. Miért? Mert nem tudjuk, hogy milyen a szeretet. Tudod, hogy a szeretet csak az szeretet, amelyik képes szeretetének a tárgyába a tökéletlent is szeretni. Ha nem is szeretni, de legalább elfogadni. És mi mindig a szeretetet kimérjük. Ezt a részét szeretem, az meg utálom. És ebből következnek ezek a helyzetek, amikor eljut oda egy kapcsolat, hogy egymásnak a kést is a hátába teszik, ahelyett, hogy egymásnak kenyeret adnának vele. Nem működik. Ez a gyakorlat arra van, hogy megváltozzon az ember. És a megváltozáshoz tudd meg, hogy nem szükséges semmiféle tanfolyam. Nem kell pénzt költeni rá, nem kell 100 000-eket kiadni
mantrákra, mindenre, hogy jaj, mit tudok én, meg természet fölötti erők, meg mit tudom, milyen marhaságok. A szíverő, az a tied, azzal születtél, az van neked. Ha egyebet nem ülj le, és gondolj vissza a gyermekkorodra. Ha gyermekkorodra visszagondolsz egy szép napra, amikor jó volt, amikor születésnapod volt, amikor ez vagy akármi, és az érzéseidre, hogy tudtál megbocsátani, hogy tudtál elfogadni bármit, és az milyen jó volt. Innen is indíthatod a szívhez az utat, mert nekünk az a gyerek, akinek mi vagyunk, az most is bennünk van. Csak mi kikapcsoltuk róla az áramot. Nem aktiváljuk, nem is akarjuk elfogadni, mert azt hiszük, hogy az a gyengeség. Közben az az erő. Ha nem tudnád, aki Jézust utánozza, az a legerősebb ember. Nem az, aki Hitlert utánozza, vagy mit tudom, melyik másik gonoszat. A legerősebb ember az, aki magát legyőzi. Legyőzi magába a negatívat. Legyőzi magába a rosszat. És nem hagyja, hogy a világnak a rossza őt átitatsa. Mások rosszaságát mi, ahogy lekritizáljuk, magunkba szívjuk, mint a szivacs, a vizet. Úgy képzeld el, van egy száraz szivacsod, és mindenhol letörlöd a piszkos levet. A szivacs tele lesz piszokkal. Mikor te ítélkezel, és a rosszra valamit mondasz, és elutasítod, és utálod, és szembeszegülsz vele, és kritizálod, akkor szívod magadba. És téged átjár. És nem fogod észrevenni, eltelik egy év, vagy 10 év, és olyan vagy, mint az. Ez garantált. Ez így működik. Így lettünk mi emberek, amilyenek vagyunk. Így jutottunk oda, ahol jelenleg élünk. Azon keresztül jutottunk oda, hogy gyermekkorunkban kezdtük nézni azt, utánozni azokat. Gondolatban, akármiben, pozitív vagy negatív módon. Az teljesen mindegy, hogy valamit szeretettel, vagy valamit elutasítással fogadsz. Azt befogadtad. Az a tied. Akkor már inkább szeresd a rosszat, hogy valami belőled menjen át oda, ne pedig ő belőle beléd. Tehát mi itt vagyunk, ahol vagyunk. És megvannak a hiányosságaink, megvannak a problémáink. És ezeket a problémákat nekünk valahogy ki kell oldani. Ezek olyanok, hogy bogok az ereinken, bogok az életerő folyamában, amelyet birtokolunk. És ezek a bogok, ezek nem hagyják, hogy mi szabadon éljünk. Ezek megkötnek minket. Mi ragaszkodunk ahhoz, hogy uraljuk, ragaszkodunk ahhoz, hogy elítéljük, ragaszkodunk ahhoz, hogy őt megváltoztassuk. Mi közünk nekünk ahhoz? Nem tudjuk, de ragaszkodunk. És ezekkel a dolgokkal mi magunkat megbetegítjük. Egyszerűen betegek leszünk. És ebből mi nem nagyon tudunk kiszállni, ha mi magunk nem változunk. Ha mi magunk nem kezdjük el ezt a bizonyos törekvést. Vagyis önmagunkat kezdjük el tökéletesíteni. Hogy kezdjünk, mindnyájunkban benne van a sóvárgás a tökéletességre. Mindnyájunkban benne van valahol belülről a hívás és a sírás egy jobb világ után. Szeretnél egy olyan világot, ahol a rendőrszirénák nem állandóan rohannak, ahol nem kell mindig féljél, hogy hol lopnak, meg hol csinálnak veled ezt, vagy azt, vagy amazt? Mindnyájan szeretnénk egy jobb világot. Akkor azt meg kell csináljuk. És azt nem más fogja megcsinálni. Te magad. Vagy megcsinálod, vagy nem.
És érdekes módon az az ember, aki neki fog, hogy ezt megcsinálja, azt a rossz nem bántja. De tudjátok, hogy a nagy jogik, a nagy szent emberek, akik magukat minden negatívtól megtisztították, akikben nem tudott létrejönni negatív gondolat, félelem vagy bármi. Ezek az emberek kimennek a dzsungelbe, kifeküsznek, és a tigris őt kikerüli. Indiában leírják, hogy ilyen emberek kifeküsznek a falu végébe, a falu megfizeti, ad nekik egy marék rizst, mert nekik nem kell pénz, nekik a világtól csak annyi kell, hogy valamit tegyenek. Kifekszik oda, és akkor a tigris nem jön be abba a faluba, mert kikerüli. És ez egy jó teszt is, mert amelyik csak hazudja, hogy ő meg van tisztulva, az reggel nem lesz ott, csak a pár csepp vér. Véres teszt. Vérteszt. Mi nem kell idáig eljussunk, hogy a tigris elé feküdjünk. De az utcán mindenhol tigrisek vannak. És az emberekben ezek az erők laknak. A tigris erők, a támadó erők. És tudd meg, hogyha egy pár hete kezded játszani ezt a jóság gyakorlatot, és kezded magadból kizárni a negatív gondolatokat, és elkezded legalább gondolatban másoknak jókat kívánni, jókat tenni, gondolatból beszélek én csak, nem muszáj te csináld, de gondolatban. A gondolat sokkal fontosabb a cselekedetnél. Az nem úgy van, ahogy a vers mondja, nem elég a jót gondolni, a jót tenni kell. Az csak egy emberi aspektus a játéknak. De spirituális szempontból a jót, ha gondolatban teszed, azzal már jó vagy. Ha jót teszel, sokszor tévedsz. Jót akarsz tenni, és rosszat teszel. Vagy jóra teszed a pénzt, és ellopják, vagy akármi. Sok minden van, ami nem jósul el. De a gondolatban jóság, az jóság marad. Ha mi ezt elkezdjük, akkor körülöttünk lévő emberek nem tudnak minket bántani. Kikerülnek, mint a tigris a jogit. És ez nem vicc. Ezt meg tudod tapasztalni hetek alatt. És hetek alatt meg fogsz döbbenni és lepődni. Hú, eddig ő velem ilyen volt, és nézd meg most milyen. Én annyi ilyen esetet tudok, amit nekem az emberek megírnak, vagy elmesélnek, hogy az hihetetlen, hogy mik tudnak történni, és mik történnek. Én tudok 2 olyan ellenségről, akik egy helyen dolgoztak, és egymást épp, hogy meg nem ölték. És elkezdték ezt gyakorolni egymással, hogy valahogy kibírják a munkaidőt, csak annyit, hogy valami jóra gondoljon, mikor meglássa a másikot. Csak pont ne ő rá. És mind a 2 csináltam. És az érdekes az, hogy ők nem tudták egymásról, hogy mind a 2-nek már eddig van a másik, és ezért mind a 2 gyakorol. És ma a legjobb barátnők. Ez működik, mert itt belül mi nem azok vagyunk, aki támad. Mi belül mindannyian egy jobb világot akarunk. Mi belül mindannyian a jóságra születtünk. Mi nem a bűnre születtünk, mi nem a rosszra születtünk. Mi azt megtanultuk. De mi jónak születtünk. És ezért vannak azok a dolgok, hogyha jó vagy, boldog vagy. Nem tudom, vetted észre, vagy nem vetted észre. Akkor is, ha az értelmed azt mondja, hülye voltál, és kezded bánni, amit tettél, de a szívedben boldog vagy. Később az értelmed elhallgat, mert rájön, hogy úgyse vesztesz. Hosszú távon csak nyerni tudsz a jósággal. Tehát, mikor az ember jó, akkor boldog. És a másik,
hogy csak a boldog ember jó ember. Amikor valaki boldog, nézd meg, még egy rossz ember is, amikor boldog, akkor jót akar tenni. Hogy van ez a dolog? Az ember természete erre van fölépítve, erre született. De mi ezt elengedjük. Egyszerűen nem veszük számításba. Azért, mert mi ködben élünk. Most úgy képzeld el, hogyha fönn vagy a hegycsúcson, látod, hogy az egész város vagy falu ködben van. Mikor lemész, azt mondod, hú, nincs is napsütés. Olyan, hogy nap nem létezik. Mikor a sűrű ködben vagy, azt hiszed, az egész világ ilyen. És milyen ködben élünk. És ezt a ködöt úgy hívják, hogy tudatlanság. Mi nem élünk tudatosan, és minket másoknak a tudatlansága annyira megragadt, és annyira arra reagálunk, hogy abba beleragadunk. Mert ebbe belevisznek a vágyaink, belevisz a számító értelmünk, és azt mondja, szemed szemért, fogad fogért, ha ő így csinált, én is így kell csináljam. Ha ők így élnek, én is úgy kell éljek. Ha nekik ez sikerült, nekem is kell sikerüljön. És akkor mindenféle vágy és nagyság utáni álmok minden embert elvisznek és elragadnak. És nem törődnek a jósággal. Pedig a nagyság sohasem végződik a boldogságban. Soha. Akárkit látsz, aki nagyjá vált, az lemondott a boldogságról. Önkéntesen lemondott arról, hogy boldog legyen. Mert föláldozza azt, ami a boldogság és az öröm, a nagyságért. Mikor a nagyság kiteljesül, akkor a hatalom után nyúl. Amikor a hatalom után nyúl, akkor a szenvedéshez nyúlt. Akkor kezdődik meg már az a része a nagyságnak, amikor már testőrökre van szüksége valakinek. Már nem mer kimenni az emberek közé, nem tud kimenni az emberek közé. Ez az irány egy önkéntes börtön. És amikor te nagyra vágysz, azt gondold meg jól. Te vágyjál a jóra, mert a jóság nagyságot tud hozni. A jóság képes nagyságot csinálni, de a nagyság soha nem képes jóságot csinálni. Úgyhogy az induló pozíció számít, hogy milyen eszközökkel akarok én elérni valamit. Mert ugye a cél szentesíti az eszközt, mondja az értelem. De ha én úgy élek, hogy a cél szentesíti az eszközömet, akkor én kikerülöm azt, hogy szót fogadjak saját magamnak. Vagyis a lelkiismeretemet megfojtom. És minél nagyobbá akarsz válni, annál jobban le kell folytsd a lelkiismeretedet. És azok az emberek, akik a lelkiismeretüket elfolytják, azok az emberek szenvednek. Hogy éli meg ő azt a szenvedést, az mindenkinél privát ügy. Azt sohasem látod. Ezeket az embereket csak akkor látod, mikor megjelennek nyakkendővel. De hogy mögötte mi van, azt mi nem látjuk. A nagyság mögött szenvedés van. És nézd meg, hogy az egész világ őket mutatja. És azt mutatja, legyél nagy sztár, legyél ilyen, legyél olyan nagy, amolyan, nézd meg itt a nagyok, mit csinálnak, meg mind. Te tudod, hogy te csak egy varázslatot látsz kifele, ami mögött romlottság van. Szenvedés van. Azok az emberek betegek, szenvednek.
A nagy sztároknál látod legjobban. Azok már ugye a nyomást, ezt a nyomást, hogy kibírják, kábítószerhez nyúlnak, de nem csak ők, hanem mások is. Én ezt csak azért mesélem el, hogy gondold meg az élet célodat, és ne menj a tömeggel. Ne menj a csordával. Mert aki a csordával jár, az a célját soha nem éri el. Ne a nagyságot hajtsd, hanem nézd meg, hol tudsz te tiszta módszerekkel, tiszta eszközökkel és kedvességgel sikert elérni. És én merem neked állítani, hogy a kedvességgel egész nagyra fölmehetsz. De akkor, ha nagy lettél a kedvességgel, te az alapodat nem veszíted el, tehát megmarad neked a jóságod. És a kedvesség mindent legyőz. Mert a kedvesség a szeretetnek az aspektusa, más szóval kifejezve. De ha a nagyság után megyünk, amit ma a világ diktál és mutat, az nem jól végződik. És abban nem boldogak az emberek. Tehát nekünk egymással inkább kedvesnek kellene lenni. Ezekről a dolgokról írtam egy-két könyvet, egyik a Sorsnavigátor, amiben van egy 7 hetes gyakorlat arra, hogy átalakítsd az energiaháztartásodat. Minden napra föl van írva, mit kell mondanod, hányszor egy nap, hogy a gondolkodásod alakuljon. Ha ezt a jóságfüzetet megcsinálod, és mellette a 7 hetest is csinálod, akkor így mész fölfele. És ne azt lest, hogy én tudok-e meditálni, vagy nem. Az emberek azzal foglalkoznak. Te ezzel nem foglalkozz, hogy te tudsz-e meditálni, vagy nem. Jaj, Gunagra, én leülök, de nem tudok meditálni, nem hagynak a gondolataim. Hát menj a gondolatokkal, de vezesd őket. Vezesd a jó fele. És gondolkozz a jón, a szépen, a szereteten, a tökéletesség szereteten, az isteni szereteten, Jézuson vagy, amit te jónak találsz, szépségen. Gondolkozz rózsán, órákot. Az a tisztaság, a kedvesség, egy virág vagy valami. Nem muszáj te meditálj. Nem kell a fejed kiürítsd, te menj a jóság fele. Amikor ki kell ürüljön, az magától létrejön. A meditáció bennünk él. A meditáció bennünk egy valóság. Tudod, mi a meditáció? A gyakorlati meditáció, amit mi kell éljünk, az, hogy egész nap pozitív gondolataink vannak. Ez az igazi meditáció a gyakorlati életben. A másik meditáció, a csend pedig az bennünk él. A csendben lévő meditáció, amit meg tudunk tapasztalni tudatosan, ha leáll az értelem, az az, hogy a szívünk beszél hozzánk. A szívünkből jön egy sugallat állandóan, 24 órán keresztül, álmunkba is, alvás közben is velünk és bennünk ez a sugallat megy. És ezt a sugalatot tudod meditációban megtapasztalni. De ennek a sugalatnak az eredménye az, és a sok meditáció embernek a pozitív eredménye az, hogy jó gondolatai lesznek. Érted? Hogy mi a csel. Ha én a meditáció útján megyek és 20 évet meditálok, eljutok oda, hogy egész nap csak jót gondolok. És tudok jót gondolni. Ha elindulsz a gondolkodás útján, ezt megcsinálhatod 2 év alatt. Hogy ellenállás nélkül csak jót gondolj. 2 bejárat van a szívhez, ahogy mondtam. És te nem muszáj föltétlen a meditáción kezd, de ott fogod végezni. És mindenki ott végzi, hogy jó lesz. Tehát akármit csinálsz, az út a jóság fele van. Akkor tegyük meg direktbe.
Miért kerülővel menjünk neki? Szóval olyan, mintha most meditációs gyakorlatot tartok, hogy légy csendbe, akkor azt mondom, kerüld ki azt, hogy végez hatha jogát, testi jogát, az sokat segít, de nem muszáj legyen. Meditációban mehetsz te a jó gondolatok felől is, és ugyanott vagy. Az én nagymamám, az a szent nagymamám, mert nekem volt egy szent nagymamám, meg egy boszorkány nagymamám. Boszorkány nagymamám, ő minden nap járt templomba, és templom után hazajött, és épített az udvarán egy oltárt, ahol egy tüzet tett, és hangosan szitta az ellenségeit, és hívta Istennek az erejét, hogy azokat verje meg. Kit, mivel, hogy verje meg. Ez volt az én boszorkány nagymamám. Megint volt egy szent nagymamám is. A szent nagymamám is minden nap elment templomba, és minden nap órákat imádkozott csendbe. Amikor ő imádkozott, én gyermek voltam, hát amíg emlékszem vissza rá, aztán eljöttem otthonról, de 14-15 éves koromig csak néztem az arcát, a jóság, az átszellemesség csak sugárzott belőle, és ő csak imádkozott. Ő csak jót élt. Szittam neki a kommunistákat, azt mondja, ne mondj róla rosszat. Hát mondom, elvették az összes vagyonodot, meg téged is tönkre, ne mondj róluk rosszat. Emberek. Ők emberek. Ide eljutott az imádkozással. Én hány éve meditálok, még nem biztos itt tartok. El tudom fogadni, hogy emberek, de azért valahol fáj. És mondom, nem sértegetem őket, ezért nem nevezem állatnak, illetve az állatokat. Ilyeneket mondok én. Az én nagymamám ilyeneket nem mondott volna. Ő egy szent volt. Egy szent ember volt. A másik a boszorkány volt. Én a szent nagymamámtól nagyon sokat tanultam. És valahogy engem az nagyon inspirált, hogy valaki mer ilyen jó lenni. Én bébi voltam nála, és ők nagy gazdák voltak, és akkor ezeket gyűjtötték éjszakánként össze a kommunisták, és vitték el táborokba, aztán onnan kevés jött haza, vagy egy sem. És akkor mindig éjszakára, ha valami zaj volt, akkor ugrottak fel, és adtak át a szomszédnak kicsi bébit, hogy nehogy elvigyenek engem is velük. Úgyhogy ezt aztán mesélték el nekem, de ez volt az én szent nagymamám. De ő senkiről, őt nem is vitték el. Elvittek a faluba még kisebb gazdákot is, de őket valahogy nem vitték el. Mert ha te jó vagy, akkor van valami, ami véd. A tigris ugye nem gondolkozik, de kikerüli. És hogy miért került ki téged a rossz, azt már nem mi szabjuk meg. Mindnyájunkban ott van a mindenható, a lélek. A lélek az mindenható. De mi ezt nem tudjuk. Na most, ha mi egy jobb világot akarunk, és akarunk, én nem hiszem, hogy valaki van, aki nem akarna. És szeretnénk, hogy a vezetőink példaképek legyenek a jóságba, a tisztességbe, a mindenbe, és egy olyan szeretnénk mi is élni. Persze még mi sem vagyunk olyanok, hogy a vezetőinknek mi legyünk példaképek. Ez az igazság. Legtöbb ember szidja a vezetőt, de ha ő kerülne oda, akkor őt is úgy szidnák. Tehát valami baj mindenhol van. Kicsi, meg kicsi a hely, nagy, mert nagy a hely. De mindnyájan akarunk egy jó világot. Akkor álljunk neki. És ha neki akarunk állni, akkor két hely van. A privát életünk, a család, és ott irgalmatlanul kedves kell légy. És az mindegy, hogy neked milyen fájdalomba kerül, hogy átalakulj, de ott kedves kell légy. És ha kedves tudsz lenni,
akkor leszel képes valamit változtatni a helyzeten. Tudjátok, a családi harmónia a te egyéni harmóniádnak a kiterjedése. Semmi más. Ha ez nincs meg benned, akkor nem várhatod el, hogy legyen családi harmónia. És a te saját harmóniádot akkor tudod megcsinálni, hogyha kialakul az egyensúly az eszed és a szíved között. Nem elég az észből élni. Azt a legbutább ember is tud. A nemes ember a szívét használja, az eszét is, de a szív hangját nem nyomja el. És ehhez kell, hogy ezt megtanult, hogy harmónia legyen a családban. Másképp sohasem lesz az. És nehogy azt hidd, hogy rajta múlik, mert ő olyan. Az én elméletem nem ez. Az én elméletem az, hogyha te szenté tudsz válni, mint az én nagyanyám, akkor ott neked senki se tud rossz lenni. Egyszerűen nem tud létezni körülötted a rossz, és a harmónia kiterjed. A másik, ott van a munkahely. A munkahelyet mi valahogy lenézzük. Úgy tekintjük, mint egy idegen hely, amit el kell tűrjünk, amit el kell szenvedjünk, mert nem mi osztjuk ki a játéklapokat, hanem csak bekerülünk oda, mint egy fogaskerék. De hogy ez a fogaskerékben van-e homok, vagy nincs, az tőled függ. És hogy a fogaskerék körül milyen az energia, az egyedül rajtad múl. Úgyhogy a második könyvem ebben a témában, a Sorsnavigátor 2, a siker és boldogság a munkahelyen. Ebben olyan ötletek vannak, hogyha azokat elkezded gyakorolni, nem csak munkahelyen, baráti körbe, vagy bárhol, ahol problémád van, nincs, amit nem tudsz megoldani. Lehetetlen. Csak akkor maradsz a problémával, ha a büszkeséged nem engedi meg, hogy megold. Az az egyetlen egy. Tehát, ha magadat nem tudod legyőzni, akkor nem tudod megoldani. De ha magadat túlléped, és nem hagyod, hogy az árnyékban éljél, akkor nincs olyan probléma emberi kapcsolatban, amiből te ne magasabb szinten kerülj ki. És ez nem harc, és ez nem csel, hanem bölcsesség. És ez a bölcsesség, ez egy csodálatos dolog, ami ebben a könyvben van. Tehát, ha munkahelyed van, ha más emberekkel együtt kell dolgozzál, akkor én nagyon ajánlom, hogy azt a helyet is takaríts fel, mert félboldogság nincs. Otthon boldog vagyok, itt meg szerencsétlen vagyok. Ez nem működik. Csak az működik, ha mind a két helyen boldog vagyok. Tehát a meditációról annyit, hogy ha veszel egy meditációs gyakorlatot, és kezd el tanulni csendben ülni, az egy szuper dolog, de ha gondolatok jönnek, ne zavarjon, hanem vedd a jó gondolatokat. És ha jó gondolatokkal mélyre mész, akkor a meditációba kerülsz. Itt mese nincs. Tehát nem kell megijedni azért, mert gondolkodunk. Gondolkodunk, mert vagyunk, és gondolkodunk, mert emberek vagyunk. Ha nem gondolkodunk, több vagyunk, mint ember. Mert akkor az isteni rész aktiválódik bennünk, akkor a lélek vagyunk. Ezért meg kell tanuljunk valahogy félreállni, és csak a pozitívet használni a gondolkodásból.
Ha valakit érdekel, mi tartunk itt Miskolcon minden hónapban egyszer meditációt, nyitott meditációt, közös meditációt, ahol együtt lehet gyakorlatokat végezni, hogyan tudjuk a szívet megnyitani. Mi meditációnk csak abból áll, hogy a szívre akarunk tudni hallgatni. Csak abból áll, hogy megengedjük az érzéseinknek, hogy kijöjjenek, hogy uraljanak, hogy többek legyenek. Ugye ott van a Sorsnavigátor könyvben egy eset leírva, amikor velem rosszul bánt egy hölgy, egy hivatalnok, és kiküldött a szobából, hogy várjak, pedig semmi dolga nem volt. De hát a hivatalnokoknál tudjátok, hogy van, az abszurdumok viccei vannak. Az abszurdumok vicce az, hogy a halott elkezd járni, vagy a hivatalnok elkezd izzadni. Én nem akarok bántani senkit, mert vannak ott is, akik dolgoznak, de én láttam az unokaöcsémet, aki hivatalnok már vagy 15 éve, hát azóta most már magasságban nem nő, de szélességben igen, és mindenre van ideje. Ő mesélte, mikor a hivatalba került, akkor elkezdett dolgozni. 3 nap után hívta a főnök, és azt mondta, te amit csinálsz, ez itt nem megy. Hát mi? Hát figyelj ide, ez neked oda volt adva az a munka, hogy 3 hét alatt végezd el? Te már a második munkát kéred. Mert 2 nap alatt elvégezted. Ezt így nem lehet nálunk csinálni. Nálunk más a rendszer. Érted? Úgyhogy hozzaszoktatták a tempóhoz, és ez valóban így folyik. Náluk így folyik, ez Ausztriában van egyébként, úgyhogy mindenhol a hivatalnokokkal ez így néz ki. És ez a hivatalnok hölgy is engem kiküldött, hogy neki most velem nincs ideje foglalkozni, így meg úgy, meg amúgy. De hát a kávé a gőzölgött ott, meg a komputerjáték ment az asztalán. De én megmondhattam volna véleményem, és akkor van egy veszekedés. De én hallgattam, és kimentem, leültem meditálni. És elkezdtem meditálni. Tudjátok, meditációban vannak ilyen tárgymeditációk. Ez például egy nagyon jó meditáció, egy olyan meditáció, ami minden gondolattal jár. Tehát nem kell erőltesd magad. Veszel egy virágot, és elkezded nézni. És minden részét megtanulod, hogy úgy mondjam, megjegyzed, hány szírma van, hogy állnak, milyen szép, egy rózsa, vagy bármilyen kedvenc virágod. És utána behunyod a szemed, és beteszed ide, mert ugye, ha valamit sokáig nézünk, behunyt szemmel könnyű látni, azt beteszem a szívembe. És a virágot hagyom, hogy nőjön. És mindahogy nagyobb lesz. Végül imán csak egy szirom vagyok a virágba, és én a virág vagyok. És egy nagyon kellemes, jó érzés virágnak lenni. Mert ha virágot gyakorolsz, hogy te virág vagy, nagyon könnyű kedves lenni. Nagyon könnyű tiszta, szép gondolatokkal lenni. És akkor kimentem meditálni ott, és ide a szívembe elképzeltem a nőnek az undok arcát. És elkezdtem őt nézni, és hagyni, hogy nőjön. Mondom, mosolyog? Nem mosolygott. És ahogy egy nőtt, és mind nagyobb lett, mint én, akkor én őt éreztem, és az nem volt jó. Mondtam, Istenem, adj már neki szeretetet, békét, és így tovább. Végül a nővel nagy, összeolvadva, nagy szerelembe ültünk, ő a szívemből kiterjedt, és én benne ültem az ő fejébe, és egyszerűen nyílik az ajtó, és kinéz a hölgy, tessék parancsolni, bejönni.
és elnézést kérek, és ne haragudjon, és így, meg úgy, meg amúgy, jaj, hogy sajnálom, hogy magát kiküldtem. Én nem mondtam semmit. Akkor sem, most sem. De hogyha most már az illetéket kifizeti, mert ott mindig ez a lényeg, akkor gyorsan jöjjön vissza, nehogy sorba álljon, igaz, nem volt kint senki. Kifizettem, visszajöttem, a hölgy ideadta a jogsimot, mert azt kellett elhozzam, valahogy oda került hozzuk pihentetőbe egy pár hétre. Mindig más a hibás. Itt a kocsi volt a hibás, mert túl gyors volt. Mit csinálj? Visszadta a jogsimat, és kikísért az ajtón, és egy hosszú folyosó végig eljött velem az a nő, és kinyitotta az ajtót, én csak így néztem, mi folyik, és legyen szép napja, mondom magának is, és én meg vagyok győződve, hogy annak szép napja volt, és nekem is az volt. Rossz a világ? És rosszak az emberek? Nem. Az attól függ, hogy te milyen vagy. Hidd el nekem, hogy attól. És hogy te hogy reagálsz. És ha a szívedet megnyitottad, akkor az érzések gyorsabbak, mint a gondolatok. És mielőtt kinyitod a büszke szádot, jön egy érzés, azt mondja, hallgass. És hallgatsz. Mert már van erejük ezeknek az érzések. És nem utólag jön, hogy ja, még kellett én akkor szálljajak. És milyen jó lett volna, ha inkább hallgatok. Az már későn van. Mert nincs nyitva a szíved. Ezért ezek a meditációs gyakorlatok azt teszik velünk, hogy megengedik, hogy egy egész ember legyünk. Ember. Nem gondolkodó lény. Gondolkodó lény az más. Az ember megint más. Az ember az ész és a szív, de inkább a szív és az ész. Mert az ész az csak az értelem egy eszköz, valamit elérni, valamit csinálni, de mint ember a szíveddel kell élni. Tehát ha meg tudjuk ezt nyitani, akkor jövünk rá, hogy mi tulajdonképpen a szívünkkel az egész világot irányíthatjuk. Nehogy azt hidd, hogy Jézus csak üresbe prédikált. És nehogy azt hidd, hogy Jézus csak egy ember volt. Nehogy azt hidd, hogy őt keresztre feszítették, és azért megy gyenge volt. Nehogy azt hidd. Ő tudta, mit beszél. És amit tanított, az működik. Fogjál neki magadba kicsibe, és rá fogsz jönni, hogy minden úgy van, ahogy ő mondta. És azt lehet élni, és azt lehet használni, azt az erőt. És azt az erőt használni kellemes, boldogság és örömmel jár, és erő. És az az erő sokkal nagyobb, mint bármilyen nagy, kegyetlen erő bárhol szembe veled. Ez az érdekes benne. De mi nem tudunk bánni a rosszal. Mi nem tudjuk a tökéletlent, hogy kell rendezni. A tökéletlennel nem szabad szembeszállni. A rosszat nem szabad gyűlölni. A rosszat nem szabad utálni. A rosszat szeretni kell. Hát ő van legjobban rászorulva arra, hogy szeressék. Mi azt elfelejtjük. És mi nem gondoljuk, hogy abból jó születhet. És az eredmények megmutatják. Mint ez az eset, amit elmeséltem, és rengeteg ilyen eset, amit nekem az emberek írnak, miután elkezdenek ezzel így élni, és így lenni. Tehát, ha mi egy jó világot akarunk, akkor mi jóvá kell váljunk. És tökéletesen és feltétel nélkül kell jók legyünk. És ez borzasztó nehéz ennek, aki itt a dínye, aki gondolkodik. A dínye feltétel nélkül nem akar jó lenni. A dínye akkor jó, ha vele jók.
De akkor is csak addig, ameddig neki érdeke. Ezért a jókkal szemben is háládatlan az ember. Az ember, akit ez irányít, az nem egy igaz ember. Ő csak egy gondolkodó, két lábon járó emlős állat. Akinek a szíve nyitva van, az egy ember. Az is egy két lábon járó emlős állat, akiben benne lakik Isten. És ki tud nyilvánulni. És miben nyilvánul ki Isten? A jóságban. Semmi másban. Isten nem az, akit sok helyen hirdetnek, hogy megver téged, meg megbüntet. Isten nem tudja, hogy kell büntetni. Isten csak azt tudja, hogy kell szeretni, hogy kell megbocsátani, hogy kell kegyelemmel az embert jobbá tenni. Istennek nincs rossz része, csak törvényei vannak. És azok a törvények velünk rosszat csinálnak, ha mi rosszak vagyunk, vagy hülyék vagyunk. Felmászol a fára, ott ordíthatod ezerszer Isten nevét, ha leugrasz, összetöröd a csontjaidat. Ha fent a fahegyibe káromlod Istent, s leugrasz, ugyanaz történik veled. Akár ateista vagy, akár milyen hívő vagy. A gravitációs erő egy törvény. És minden energiaerő egy törvény. A hatás és visszahatás. Ez, hogy nekem visszaüt, vagy a fal visszaüt, vagy egy rossz gondolat visszaüt, ugyanaz. Isten a törvényeket megcsinálta, és azok keretében belül te pedig szabadon választhatsz, hogy boldogan élsz a törvények keretében, vagy mindenhol megpróbálsz abból kimászni, és átmászni a falon, és akkor mindenhol megüt valami. Ennyi. De ez nem Isten. Ezek a törvények. Isten csak egyet csinál. Isten a legfelsőbb, az, akit legtöbben elképzelnek Istennek, maga a teremtő, az minden egyes lélekkel egy állandó kapcsolatban van. A teremtményeivel. Ezért Isten a teremtő, a teremtményben él. Csak hogy jól begubózik a csendbe, mert nem akarja azt a sok hülyeséget hallani, mit csinálunk. De ő állandóan ott van, és benned van. Úgyhogy Isten elől ezért nem lehet elbújni. Én pedig azt mondom, hogy ha te a teremtővel jóba akarsz lenni, egyetlen egy lehetőséged van. A teremtménnyel jóba lenni. Ha te a teremtményben meg tudod Istent látni, ha a teremtményben Istennel alázatos tudsz lenni, akkor te mindent elértél. Ha te a másik emberrel alázatos vagy, ha a másik emberrel kedves vagy, ha a másik emberrel jó vagy, akkor Isten dagad a büszkeségtől. Az többet ér, mint 100 évet az oltár előtt, vagy egy kolostorba imádkozni, vagy akárhol. Hidd el nekem, hogy az igazi templom kint van az utcán, nem pedig valahol falak között. És a te szívedben van az oltár, az igazi. Ezért nekünk meg kell tanulni, jól gondolkodni, hogy a másik emberbe tudjuk azt szeretni, aki bennünk is lakik. És ezek szerint, ha ezt így veszed, és most kimagyaráztam, akkor a szeresd fele barátodat, mint önmagadat, az nem egy utópia. Én olvastam egy tudósnak a kommentálását Jézusról, aki leírja, hogy az egy szép világ volna, amit tanított nekünk a megváltó, de a megváltó, amit tanított, az egy utópia. Azt nem lehet megvalósítani, mondja ő innen a dinnyéből. Ő nem járt soha a szívébe.
És ezt meg lehet valósítani. És boldog lehet benne lenni. Úgyhogy az egész minden azon múlik, hogy te mit csinálsz. Te mit csinálsz magaddal, meg a társaddal. Te legyűröd őt, kényszeríted őt, uralod őt, vagy piszkálod, vagy rosszat gondolsz róla, vagy pedig azt mondod, ez hülye, de Isten benne van. Ha Isten szeret a hülyében lakni, én hogy szóljak bele? Milyen jogon kritizáljam meg Istent, hogy ebbe benne van? Ez nem vicc. Ez én kacagsz, de ez nem vicc. Ezt nem viccből mondom. Ez a valóság. Hát ha ő úgy szeret lenni. És úgy szereti, hát. Ha nem úgy szeretné, megváltoztatna azt az embert. És adna egy kicsi fényt, hogy rájöjjön a másik. De még nem jött el az ő órája. Az enyém eljött, ezért én respektálom a hülyét, mert benne van Isten. És meghajolok előtte. És azt mondom, igazad van. Add oda mindenkinek az igazát. Add meg, ami a császáré, a császárnak, és így tovább. Add meg mindenkinek az igazát, és te maradj boldog. Boldogság és igazság az nem mennek együtt. Nehogy azt hitt, hogy együtt jár. Igazság nincs. Jelenleg még a Földön. Egyelőre. Erről le kell mondjál. Ha egy csöppet normális vagy, és már elmúltál 20 éves, akkor rá kellett gyere arra, hogy itt nincs igazság. Tehát egy olyanért harcolni, ami nincs, az az utópia. Viszont van jóság. És azt érezzük magunkban. Na akkor harcoljunk a jóságért. De hogy harcoljunk? Magunkban és magunk ellen. Nem valaki ellen. Mi már annyi forradalmat átvéreztünk, annyiszor meghaltunk, lelövettük magunkat az igazságért, a mindenért, egy jobb világért, és van egy jobb világ? Nincs. Abszolút nincs. Mert mi rossz helyt harcoltunk. Mi kint harcoltunk valakikkel, mi nem magunkkal harcoltunk. És most próbáld meg fordítva. Most próbáld meg harcolni magaddal, csinálj forradalmat magadban, magaddal, és a magadban lévő rosszakkal, és nézd meg az eredményt körülötted. És meg fogsz döbbenni, hogy az emberek körülötted megváltoznak, annélkül, hogy te a szájadat kinyitanád, és azt mondanád, légy jó, semmit sem mondasz. Te csak éled a jót. És ez terjed. Ez terjed, mint a meghűléses vírus. Influenza. Olyan, mint az influenza járvány. Rá fogsz jönni. A jóság jobban terjed, mint a gonoszság. Gonoszságra könnyebben kapható az ember, mert innen nagy a nyereség. De a jóság mégis jobban terjed. És ezt csak akkor látod meg, ha megmered csinálni. Tehát egyszer kell hozzá bátorság, hogy forradalmár légy, és ha megvan a bátorság, a saját büszkeségeddel szembeszállni. És ha azt legyőzted, akkor te mindenkit legyőztél. Kezded el? Ha a saját büszkeségedet félre tudod tenni, mindenhol nyersz. Mindenkivel szemben nyereséggel jössz. Ez nagyon szépen le van ebben a Sorsnavigátor könyvbe is, minden helyzetre kivetítve, munkahelyi kérdésekben, meg mindenben, de a lényege ez. A lényege az, hogy te mennyire vagy büszke. Mennyire gondolod, hogy fölöttél vagy a másiknak. És ha a büszkeséget félretetted, szabad az út. Csodálatos.